Dicsértessék a Jézus Krisztus! Köszöntelek, testvérem, a Szentírás közösségben. Ma egy olyan történetet hoztam neked, amely a Biblia szíve. Ez a történet rólad szól, rólam szól, és arról a végtelen szeretetről, amely akkor is átölel, amikor mi elfordulunk tőle. Mielőtt elindulnánk az úton, kérlek, csendesedj el. Engedd el a napzaját, a megfelelési kényszert, a bűntudatodat. Most nem a világ elvárásai előtt állsz, hanem egy szerető atya tekintete előtt. Vegyél egy mély lélegzetet, és érkezz meg a saját szíved legmélyére. Hallgassátok meg Lukács evangélista szavait. Volt egy embernek 2 fia. A fiatalabbik így szólt apjához: Apám, add ki nekem az örökség rám eső részét. Erre ő megosztotta köztük vagyonát. Nem sokkal ezután a fiatalabbik fiú összeszedett mindent, elment egy távoli országba, és ott kicsapongó életet élve elpazarolta vagyonát. Miután mindenét elköltötte, nagy éhínség támadt abban az országban, s ő is nélkülözni kezdett. Ekkor elszegődött egy ottani gazdához, aki kiküldte a tanya körüli mezőre disznókat legeltetni. Szívesen megtöltötte volna gyomrát azzal is, amit a disznók ettek, de senki sem adott neki. Ekkor magába szállt. Hány bérese van apámnak, mondta, és bőségben élnek kenyérrel, én meg itt éhen halok. Felkelek, elmegyek apámhoz, és azt mondom neki: Apám, vétkeztem az ég ellen és te ellened. Már nem vagyok méltó rá, hogy fiadnak nevezz, csak védj fel béreseit közé. Útra is kelt, és ment az apja felé. Még messze volt, amikor apja meglátta, és megesett rajta a szíve. Eléje futott, a nyakába borult, és megcsókolta. Erre a fiú így szólt: Apám, vétkeztem az ég ellen, és te ellened. Már nem vagyok méltó rá, hogy fiadnak nevezz. Az apa azonban parancsot adott szolgáinak: Hozzátok hamar a legdrágább ruhát, és adjátok rá. Húzzatok gyűrűt az ujjára, és sarut a lábára. Hozzátok elő a hizladt borjút, vágjátok le. Együnk és vígadjunk, mert ez a fiam halott volt és feltámadt, elveszett és megtaláltatott. És vigadozni kezdtek. Figyeld meg a fiút, nem elküldték, ő akart menni. Kikérte az örökségét, ami valójában azt jelentette: Apám, nekem te már halott vagy, csak a pénzed kell. Hányszor tesszük mi is ezt Istennel? Kérjük az áldásait, az egészséget, a biztonságot, de ő maga nem kell nekünk. Inkább elmegyünk a saját távoli országunkba, ahol mi vagyunk az urak. A távoli országban minden ragyog, amíg van pénz, de amikor eljön az éhínség, a világ elfordul tőled. A fiú a disznók közé kerül, a sárba, a méltatlanságba. Talán te is ott érzed most magad. Magányosnak, elhagyatottnak, a bűneid miatt. A fiú magába szállt. Ez a pillanat a megváltás kezdete, amikor rájössz, hogy még Isten béresei is jobban élnek, mint te a saját szabadságod fogságában. A bűnbánat nem önostorozás, hanem a hazafelé vezető út felismerése. Csak ennyit kell mondanod: Uram, hibáztam, nélküled éhen hal a lelkem. Az ölelés, ami a legfontosabb kép. Az apa nem várta meg, hogy a fiú odaérjen, és térdre borulva könyörögjön. Ő futott eléje. Isten eléd fut. Nem kérdezi, hová tetted a pénzt. Nem kéri számon az elvesztegetett éveket. Ő a nyakadba borul. Mert számára te nem egy bűnös vagy, hanem a fia, a lánya, aki elveszett, de most meglett. Drága mennyei atyánk! Köszönjük, hogy te vagy a mi biztos otthonunk. Köszönjük, hogy az ajtód mindig nyitva áll, és a tekinteted mindig az utat kémleli, várva ránk. Kérlek, érintsd meg annak a szívét, aki most távol érzi magát tőled. Adj neki bátorságot a hazatéréshez. Vigasztald meg a megtörtet, és add, hogy érezzük bocsánatot gyógyító erejét. Hadd legyen ez a nap a mi feltámadásunk napja. Isten békéje, mely minden értelmet meghalad, őrizze meg szíveteket és gondolataitokat a Krisztus Jézusban. Áldjon meg benneteket a mindenható Isten, az Atya, a Fiú és a Szentlélek. Amen.
Köszönjük, hogy ma is velünk tartottál. Maradj velünk az ige útján. Áldás, békesség!